mindent tudsz, és mégsem tudsz semmit? Érezted már így, hogy mindent tudsz, de mégis katyvasz van a fejedben, és úgy érzed, hogy nem tanultál, nem dolgoztál, nem tettél eleget, és megborul minden? Ne aggódj egy percet sem, rögtön elkezdjük. Sziasztok, itt Vámos Robi, és kezd azzal, hogy iratkozz fel a csatornámra, mert egyre többen iratkoznak fel, és ez azoknak nagyon jó lesz, akik feliratkoznak, hiszen megkapják az újabbnál újabb videókat, amiben igyekszem töltést adni, és emelni azokon, akiken emelni kell. Szóval, vajon egy darab ceruza, 2 darab papír összesen, és egy olló képes lesz mindent megmenteni? Valószínűleg nem, de téged igen. Téged ez fog megmenteni. Mert hányszor gondoljuk azt, hogy amikor már nagyon sok mindent tettünk, vagy úgy érzed, hogy mindent megtettél, vagy egyszerűen mindenben benne van a kezed, mindenhez hozzányúltál, mindenen dolgoztál, mindent megtanultál, minden leckét megcsináltál, akkor úgy érzed, hogy mégsem tudsz semmit. És azt írtam fel ide magamnak gondolatba, hogy valaki ezt írta, hogy a tudás egyre több, az önértékelésed pedig egyre kevesebb. Hát ez így van. Mert úgy érzed, hogy minél többet tudsz, annál kevésbé bízol magadban, és ez szerintem szörnyű. És akkor igazából az van, hogy elfogyott az energiád. Rengeteg feladat van, rengeteg megfelelni vágyás, és elkezdesz a túlélésért küzdeni, és szerintem az nem jó. Azt írta valaki nekem, hogy rám szakadt minden, és a túlélésért küzdök, de már küzdeni sem szeretnék. Legszívesebben pihennék, de akkor még bűntudatom van, hogy nem tanultam eleget, nem dolgoztam eleget, nem tettem eleget. Hát, sokan vagyunk így az iskolával kapcsolatban, de meglátjuk, hogy ez hogyan kapcsolódik most itt ez az egészhez, mert a mindent tudok és semmit sem, ez bizony nem csak az iskolában van így, hanem így van karácsonykor is, így van az ünnepek alatt, így van a munkavilágában, így van mindenkivel. Azt mondják az okos emberek, ide van írva nekem puskába, hogy nem kell mindent tudni. Persze, nem kell mindent tudni, de ha mindent kérdeznek. Azt veszem észre, hogy önbizalom helyett ez most gyerek, felnőtt, akárki, tehát ezt a videót én azt javaslom, hogy itt most állítsd meg, és nézzétek együtt. Mert egy kicsit, hogy mondjam, az ászlomra tűztem, hogy összehozom a családokat, hogy hasonló dologról beszéljetek. Szóval az önbizalom helyett az önostorozás és a bűntudat van előtérben, és ez vette át a helyét. És valaki azt érzi, hogy rengeteget tett, rengeteget tanult, de mégsem tett eleget, és mégsem tanult eleget. És amikor azt gondolod, hogy nem tanultál eleget, nem tettél meg annyit, amennyit meg kellett volna, akkor bekerülsz egy negatív spirálba, miszerint aztán később azt mondod, hogy béna vagy, hogy te nem érdemled meg a jót, mert nem tettél meg mindent, mert lusta voltál, mert elhenyélted, meg elszúrtad az időt. Szerintem nem. Ez igazából nagyon érdekes, de nem a tanulásról és nem a munkáról szól, egy pillanatig sem. Nem arról szól, hogy eleget tanultál-e, mert ez egy spirál. Nem a tudásod méred, hanem a saját értékedet. Ezt ma reggel írtam föl, mert itt volt valaki, aki számomra igencsak fontossá vált, mert bizony saját magát értékeli, csupán azért, mert egy bizonyos tantárgyból nem remekel úgy, ahogy szerinte kellene, illetve úgy, ahogy a tanára szerint kellene. Ez a kettő mégsem találkozik, szóval ez egy érdekes dolog, nem a tudásod méret, hanem a saját értékedet. És igazából az van, hogy ezért fáj egy rossz jegy, mert minél több rossz jegy, annál inkább azonosítod, hogy te veled van a baj, és nem az aktuális teljesítményeddel, és még valami, minél több a tanulás, amit belefektetsz, és minél kevesebb sikerélményed van, annál inkább benne vagy ebben a negatív spirálban, és kialakul a bűntudat. És hogyha pihenni akarsz, mert úgy gondolod, hogy most már nem görcsölni kéne, nem tanulni kéne, nem tenni kéne, hanem egyszerűen csak kicsit lenyugodni és elhinni, hogy most eleget tettél, akkor meg ott lesz a bűntudat, hogy miért pihensz. Ugye, ha valaha mondták rád, hogy lusta vagy, akkor valószínűleg érted, miről beszélek. Mert akire rámondták, hogy lusta, de valójában egy kényelmes ember,
az igazából irigylésre méltó, hogy egy stresszes szituációban képes nyugodtan viselkedni. Szóval, ha ilyen vagy, akkor azt vedd úgy, hogy az egy nagyon nagy dolog, és egyáltalán nem vagy lusta. És a lustaság az az, hogy tudom, hogy pontosan, hogy mit kéne tennem, de nem csinálom meg akaratból, just se csinálom meg, nehogy aztán valami sikerüljön. Hogy kapcsolódik ez egyáltalán a tanuláshoz, a munkához, hogy a karácsonyhoz hogy kapcsolódik? Mert azt mondjuk, hogy legyen rend, legyen minden tökéletes, legyen mindenkinek jó ajándéka, találja meg mindenkinek az ízlését, feleljen meg mindenkinek, a vendégsereg legyen elégedett. Nehogy az legyen, hogy Sanyi bácsinak, aki lisztérzékeny kenyeret tálalok, és nehogy valakinek cukrosat adjak, aki nem bírja a cukrot. Azt írtam föl itt ehhez, hogy a túlzott elvárások pontosan ebből jönnek. És a karácsonyra is igaz, hogy minél többet teszel, annál kevesebbnek érzed. Vannak emberek, akik már márciusban elkezdenek a karácsonyra készülni, és elkezdik pakolni az ajándékokat, mert úgy gondolják, hogy akkor az jó lesz. Ez egy tök cuki dolog, ha azért csinálják, mert ugye, hogy mondjam, akkor már ráhangolódnak és szeretnek adni. Ez egy nagyon-nagyon jó dolog. De igazából a kérdés az semmi más, mint hogy miért történik velünk ez? Miért értékeljük magunkat kevésnek? Azért, mert túl hangos ez a belső kritikus. Egyszerűen meghallod a saját fikázó gondolataidat. Sajnos az van, hogy az iskola az úgy működik, hogy mindig értékeli, amit csinálsz, tehát ezt nehéz levetkőzni, hogy úgy mondjam. Tehát ha valaha értékelték a munkádat az iskolában, akkor bizony nehéz. Úgyhogy innen jön. Aztán az is igaz, hogy mindenképpen egy ideálhoz mérjük magunkat. Számunkra úgy néz ki, hogy van egy tökéletes tudás, egy tökéletes munkavégzés, egy tökéletes karácsonyi készülődés, most mondtam, hogy a aktuális példát, de szerintem nincs ilyen, és egy olyan fajta ideált akarunk elérni, ami nincs is. Egy tökéletességre törekszünk, ami nincs is. És mivel a tökéletes nincs is, ezt a tökéleteset sose fogjuk elérni, ebből következik, hogy sose leszünk saját magunkkal elégedettek. De ez nem egy egyéni hiba, tehát te ezt tanultad, hogy legyél tökéletes. Az iskola arra tanít, hogy ne hibázz, hogy ne legyen olyan, amiben bele lehet kötni. Hogy tökéleteset csináljál, mert csak akkor jó, hogyha tökéletes. És szerintem ez hülyeség, ez baromság. Mert nem akkor jó, ha tökéletes. Jó, vannak olyan munkák, hogy mondjuk egy óragyártásban tényleg azt mondom, hogy pontosnak kell lenni, vagy ha két alkatrész találkozik, vagy ugye a hidat építik, akkor nem úgy kéne építeni, hogy amikor összeér, akkor a két fele egymás. Ennyi pontosság persze, de nem lehet tökéletesnek lenni, és még valami. Szabályokat képzelünk oda, ahol nincs is. Amikor azt mondom, hogy akkor rajzolj bal kézzel egy karikát, és így úgy amúgy sikerül, és utána pedig azt mondom, hogy akkor rajzolj még egyet, akkor megkérdezi, hogy bal kézzel csinálja-e. Pedig nem kell. Tehát, hogy ez így nem kell. De az a kérdés, hogy hogyan lehet ebből kikeveredni. Amikor úgy érzed, hogy egyszerűen minden is van. Mondok egy példát. Készülsz egy megmérettetésre, dolgozatra, mondjuk matematika dolgozatra, és nem tudod, hogy mit fognak kérdezni. Ez valakinek szörnyű. Ott egy magyar érettségi. Nem tudod, hogy mi lesz a téma. Történelmi érettségi. Van x darab tétel, mondjuk legyen 30, a 30 tételből egyet ki kell húzni, meg egy másikat, és akkor nem tudod, hogy melyik lesz. Apukámtól tanultam egy egyszerű módszert, és ehhez szükséged lesz egy darab ollóra. Az egy darab ollót, ha előkészíted, akkor már is majdnem kész vagy, leszámítva az, hogy légy szíves, 2 darab papírlapot is készíts elő, úgyhogy nyugodtan nyomj egy pausét, majd ha a ceruza is a kezedben van, és itt várlak. Szóval, következik a csodarács. A csodarács az egy olyan rács, ami segít nekünk. Nagyon egyszerű. Arra gondoljunk, hogy képzeld el, hogy matematikából záróvizsgán az a feladatod, hogy az összes számot, amit ismersz, sorold el. Biztos, hogy nem fogsz a végére érni, ugye? Vagy
készülődünk a karácsonyra, és mindenkinek megvan az ajándék, akkor most fejből sorold el, hogy kinek mi lesz az ajándéka. Nem tudod megtenni. Fejből sorold el, hogy pontosan hova fogsz menni a konyhában, amikor sütöd a süteményt, hova fogsz lépni, melyik tepsi lesz tiszta, melyik nem lesz tiszta, kinek kell gluténmentes rántott hús, kinek kell gluténos rántott hús, kinek nem bírja az olajat. Nem tudsz mindent fejbe tartani. Azt tessék megjegyezni, hogyha van egy megmérettetés, egy szereplés, egy vizsga, vagy akár csak egy olyan jellegű, amikor meglátják az ember, jól dolgozott-e vagy sem, például egy vendégsereget tökéletesen előkészítettem-e a házat a fogadásukra, akkor nem kell tudni mindent egyszerre. Mi az, hogy mindent? Légy szíves, most annyit csinálj, hogy fogj egy papírt, és valahova a papíron, mindjárt mutatom, hogy körülbelül mekkorába gondoltam, írjál föl 10 darab számot, egyjegyű vagy kétjegyű számokat. Tehát mondjuk egy elkezded írni, hogy ahogy én elkezdtem, hogy 1, 7, 11, és akkor szépen írod. Hát írjunk együtt, én nem mondom a számokat, jó, mert akkor lesznek olyanok, akik pontosan azt fogják írni, és ezt én nem szeretném, de mondjuk én írjunk le 10 darab számot, azt mondja, megvan eddig már 8 darab, akkor még 2 darabot, és ha megírtál 10 számot, akkor írjál föl még 10-et, és haladjál így szépen körben, hogy a papíron így legyenek a számok. Teljesen mindegy, hogy mit legyenek kétjegyű számok. 13, mit tudom én, jó? Mondjuk. Én meg vagyok. Így nézek ki. Így néz ki az én papírom. Na most, hogyha én ezt a papírt, ezt leteszem ide, és ha valaki azt mondja, hogy öcsém, légy szíves, mondd el az összes számot, ami papírodon van, akkor én nem tudom. És úgy érzem, hogy emlékszem az 5-ösre, emlékszem a 11-esre, emlékszem a 19-esre, de többire nem emlékszem. Ja, igen, lehet, hogy volt 13-as is. Meg 50, meg is kell nézni, 51-es is volt. Most jön a másik. A csoda rács. Ki gondolta volna, hogy pont egy rács fog minket felszabadítani? A rács segíti, hogy fókuszban legyünk. Mit jelent az, hogy fókuszban legyünk? Hogy mindig csak arra koncentráljunk, ami a feladat. Mert hogyha mindenre is koncentrálunk, akkor szét fogunk esni. Lépésekre kell bontani egy sok részű feladatot is, de egy megjegyezni valót, egy tennivaló listát is lehet úgy nézni, hogy nem kell mindent fejben tartanunk. Mondom, hogy hogyan. Fogd meg a papírt, a másik papírt, az üres papírt, hajtsd valahol ketté, mondjuk így, aztán fogd az ollót, és vágjunk rajta így egy ablakot. Mutatom, hogy hogyan. Így. Tehát akkor így kivágtam belőle egy részt, és itt lett egy ablakom. Aztán hajtsuk össze újra ezt a papírt, így, és megint csináljunk egy ablakot. Hát akkor most nekünk van már 2 ablakunk, csinálok egy harmadik ablakot, ez egy kisebb lesz, nehogy nekem itt széthuljon a papír a nagy harc hevébe. Nem kell tökéletesen, jaj, elvágtam, jó? Tehát most senki se görcsöljön ezen. Mi az eredmény? Van nekem egy ilyen papírom. Kukucs! Neked is van egy ilyen papírom. Mondjuk, hogy a csodarács most fog igazából működésbe lépni, mert itt van az a rengeteg szám, amit meg kéne jegyeznem. De hidd el, ez az összes tudás, amit tudsz, ezt mind tudod. Minden elő van készítve, minden kaja megfőtt, mindig tudod, hogy kinek mit fogsz ajándékozni, tudod az összes történelemtételt, elvégezted az összes házi feladatot, és pontosan tudod, hogy a táncon ki hova áll a színpadon. De ha megkérdezik, akkor azért nem tudnád elsorolni, de nem is kell, mert nézd csak, abban a pillanatban, hogy én ezt a rácsot, csodarácsot ráteszem, rögtön már csak pár szám látszik. Most én úgy fogom fordítani, hogy pontosan 3 szám látszódjon. Látod, nálam az 1-es, a 19 és a 4 látszik, a többi szám az nem is látszik. 3-at meg már csak tudok. Magyarul abban a pillanatban, hogy megkapod a kérdést, letisztul az egész. Abban a pillanatban, hogy fókuszálsz valamire, letisztul az egész, és ez a csodarács. Most nézd meg, ha másképp teszem oda, akkor mi történik? Megcsinálom úgy, hogy a 11-es látszik, meg mondjuk a 20-as, meg a 2-es. Meg tudom úgy csinálni, hogy így megint 3 szám látszik, 17, 20, 2.
haladó szint, vagy kezdő szint, attól függ, hogy honnan nézzük. Ugye a haladó az, aki vastagon letolja a dolgokat, az csinálhat csak egy lyukat a papírra. Tegyük fel, hogy csak egy lyuk van. Hát akkor ezzel nézem, egyet kérdezek. 21, 4, 3, 51. Nem kell tudni az egész viskulanciát. Mi ennek a hatása? A csodarács hatása. Nem leszel túl terhelt. Mert egy ilyen rácson nem megy át minden. Ezzel visszakapod az erődet, mert nem leszel leterhelve felesleges információval. És visszaáll az erőd. Aztán az lesz, hogy a félelemből, hogy ja Istenem, mit fognak kérdezni, hirtelen fókusz lesz. Ez olyan, mintha egy ráfókuszálnál valamire, ez tök jó. Innentől kezdve magadat fogod jobban értékelni. Nem is vagyok én olyan hülye. Mert hányan mondják azt, hogy tök buta vagyok valamihez, miközben nem is vagy az. Nem kell tudnod felsorolni, amit tudsz. Elég, ha csak a rács lyukaira koncentrálsz, és ez a csodarács. Mindig meg tudod ezt csinálni. Lehet azt, hogy ezt fölírod ezeket, de az is lehet, hogy gondolatban készítesz magadnak egy csodarácsot. Üzenet neked. 1. Nem kell mindennek tökéletesnek lenni. Ezt elmondom még egyszer, mert sose lehet elégszer. Nem kell mindennek tökéletesnek lenni. 2. Használd a csodarácsot. Nemhogy nem kell tökéletesnek lenni, neked sem kell tökéletesnek lenni. Üzenet neked. Ezt fölírtam előre. Az élet nem 5-ösért megy, végig parázhatod, vagy lehet szabad. Melyiket választod? Szóval végigparázod, hogy mindig legyen valami? Mert vannak olyan ismerőseim, vannak olyan tanítványok, amik végig parázták az egész felvételit. Egész 7-et, amikor már jön az, hogy beleszámít. Aztán a 8-ot, hogy beleszámít, meg most már akkor figyelni kell, meg csináld a feladatsorokat, meg nem fogod, meg el fogod rontani, meg nem vesznek föl sehova, meg nem oda fognak fölvenni. És akkor mi van? Semmi. Nem ez a lényeg. Kár görcsölni. Teljesen kár. Szóval végigparázhatod. És akkor az illetőt persze felvették abba a középiskolába, ahol akart menni. Ez keményebb lett, mint ahogy gondolta, és rohadt nagyot csalódott egyébként. Aztán végigcsinálta ezt is, és utána azon parázott, hogy az egyetemre elég lesz a pontja, és emelt szintű ilyen meg olyan érettségeket kell csinálnia, és akkor emelt szintű érettségeket csinált, de aztán elkezdett parázni, hogy fölveszik az egyetemre, azzal az emelt szintű érettségével, természetesen fölvették, aztán elkezdett azon parázni, hogy az első fél évben ki fog-e potyogni az egyetemről. Teljesen felesleges ezeken parázni. Csodarács. Érted? És amit jegyez meg így nagyjából örökre ebből, hogy elég vagy, pont így. És hát persze tudnánk itt mit mondani, hogy nagyon jó karácsonyi olvasmány, a Nyugi már nyugi van könyv, mert az pont erről szól. Hogy ne tegyél oda parát, ahol nem kéne, hogy legyen. Új év, új fogadalmak, ugye választhatod ezt is, vagy a karácsonyi feltöltő olvasmánynak ahelyett, hogy széttanulod az agyadat, szétdolgozod az agyadat, egy kicsit lenyugszol és feltöltöd magad. Én hiszek abban, ugye a balta élezős hasonlat, hogy ezt egyébként a nyugimá.hu oldalon tudod beszerezni, vagy teszek egy linket alulra. De nem is ez a lényeg, hanem az, hogy néha meg kell éleznünk a baltánkat. De, tudod, van az a mese a favágóról, aki az egész életét az erdőben tölti egy életlen baltával, és csapkodja ugyanazt a fát már évek óta, és senki kedvéért nem hajlandó az a fa kidőlni, mert egyszerűen olyan életlen a balta, hogy nem fogja a fát, és ott csapkodja egész életében, és arra megy valaki, hogy figyelj, öreg, meg kéne élezni ezt a baltát, és akkor az öreg azt mondja, hogy hát minek élezzem meg a baltát, mert nekem nem érek rá most baltát élezgetni, mert nekem fát kell vágnom. Szóval tessék megélezni a baltát. Ha mindent tudsz és semmit sem, akkor azt jegyezd meg, hogy nem a tudás fog megmenteni, hanem az, hogy tudsz-e fókuszálni. Nem a tanulás fog megmenteni, és az agyadnak újabb információkkal való tovább tömése, hanem hogy megállsz, használod a csodarácsunkat, használod ezt az egyszerű dolgot, és amit nem felejtesz el, hogy pihenni is ér. Nem hiszem, hogy nem szabad pihenni. És nagyon-nagyon szomorú lennék, ha azt mondogatnád magadnak, hogy nem érdemled meg a pihenést, mert nem tanultál eleget. Hidd el, hogy eleget tettél tanulásban, munkában, karácsonyi készülődésben, mindenben, és meglepő,
De ez a kics fecni, ez fog megmenteni. Sok sikert nektek! Sziasztok!